Meg ne próbáld még egyszer, Leona. Jó van, barátom, menj és intézkedj. Tettem? Igenis, konyhába. Miért olyan vidám mindenki ebben a szállodában? Nem is rossz ez a vicsilló. Hé, határozott valami. Hogy ne önök ugyebár? Hogy van, mi vagy? Vagyunk. Mi? Igen uram, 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 igen uram. Igen uram. Igen uram. Gyerünk, Leona. Oké. Gyerünk. Igen uram. Igen uram. Igen uram. Igen uram. Igen uram. Ha még egyszer megpróbálod, leharapom a karodat. És ez itt a fürdőszoba. Jó, kényelmes klotyó, mi? Igen uram. Most érkeztek. Texas milliómosok költöztek. Bizony jelenségek mutat. Igen uram. Igen uram. Leonard kísérd az ugokat a fejdelmi lakosztályba. Meg ne próbáld még egyszer, Leona.